ezek lesznek, eszközök még. Nem tudom, te hogy állsz vele. Hát figyelj, én 1, 2, 3, 4, 5, én 2, 4, 5 slotot még föl tudok használni, a többi kell a bányászás miatt majd a helyre. A kérdés az, hogy kell-e valami eszköz. Jelenleg van nálam 4 darab kő, csákány, 3 darab ásó, 3 darab balta, meg 2 kard. Nem kell egyelőre. Jó. Akkor én hozok magammal faanyagot, követ, abból fogunk tudni craftolni. Van nálam szén, illetve fákját, azt viszont adok neked. Jó? Igen, az legyen nálam, és aztán lehet majd még úgy is csinálunk. Persze. De azért legyen nálad is fákja, mert az nem árt. Tessék. Én szedtem föl, nem? Megvan. Jó. Kaja. És kaját, meg itt van a kajás dobozba, Semmi nincs. de van. Meg még csinálok egy kis kenyeret, hogy az is legyen nálunk. Jó. Berakom a kajás dobozba a kenyeret, és ott van. Jó, hát akkor most lesz nálam 4 darab kenyér, meg 3 darab sült hús. Jó, nálam van 4 darab sült hús. Jó, hát ebben egy körre el lehet indulni. Igen. Jó, hát szerintem itt a lakóhelyünkhöz közeleső Persze. bányát fedezzük fel. És én rögtön el is kezdem a kitermelést. Igen? Hát persze nem hagyjuk itt ezt a szenet. Ez egy nem kis bánya, ám de nagyon nagy. Reméljük. Pók! Jövök. Leesett, de ott van lenn. Ó! Ott. Pont ott. Én is leestem. Jó, én megpróbálom egy kicsit életképesebben ezt kivitelezni. Ne vitelsz ki semmit, maradjál ott, légy szíves, mert vissza fogok jönni. Ez nem fogunk innen kezdeni, úgyhogy csak lemegyek és megpróbálom összeszedni a dolgot, ami hogy látom, csak az XP zöldségek vannak. Ó, nem dobott hálót. Hát én megpróbálom közben ilyen valami lejárószerűvé varázsolni a dolgot. Nem dobott fonalat? Ajaj. Annak nem örülünk. Jó. Tört kőből lépcsőzetessé hozzuk, és akkor ez itt már feljáró. Jó. Ez itt egy ilyen vakfolt ki a szabadba. De hol jöttünk be? Ez csak gyere. Jó. Itt körbe megyünk, és itt. Jó, csak nem hagyom itt az alapanyagokat, akkor se. Persze. Találtam vasat. Igen, én is a zuhanás után megfigyeltem, hogy De tulajdonképpen én is kitlethetem a vasat. Három darab volt. Nem vitte túlzásba sajnos. Onnan jöttünk. jó, tudom, csak itt maradt a szén, amit elkezdtem kibányászni, és azt nem szeretném ott hagyni. Mert ráadásul a földön volt már a kibányászott szén. Jó van. Jövök ide melléd. Ó, hát itt rengeteg szén van. Hát fölfelé, meg lefelé is, úgyhogy én nem társam. Jó, hát ennyit arról, hogy bányászáshoz mennyit szenet kell vinni magunkkal, ha van nálunk fákja. Ugye? Hát igen.
Ott is én ide rakok egy fákját. Egyébként konstans azért kell kivilágítani az egészet, mert hogyha nem világítjuk ki, akkor a sötétbe mögöttünk teremnek utána az ellenségek, és figyelj, mert egy csontváz van a mezőnkön. Tök jó. Hát most érezze otthon magát. Azt üzeni a haverom, hogy érezd otthon magad. Ilyet kiütöttem itt egy blokkot, és nézd meg mi van alatta. Aha. Csak azért ütöttem ki, hogy egy kicsit tágasabb legyen a lejáró. Jó, hát elég tágas lesz így, hogy az összes fémet is kiszeded mellőle. Egy szinttel lejjebb nézek, de ez itt zsákutca, úgyhogy még lejjebb, ahova a pók esett az előbb, és ahonnan, ahogy elnézem, az XP-t nem tudtad összeszedni még. Nem, mert nem is akartam lemenni odaig. Nekem nem kell, én kemény vagyok így is. Oké. Na, akkor most hogy vagyunk? Hát, ezt a szintet tulajdonképpen körbenéztük. Jó, hát csináljunk már szélesebb járatot, mert... Jó, csináljál, én találtam vasat, úgyhogy ezt még így centizgetjük itt a peremeket. Ez... magamévá tettem a vasat, ha már észrevettem. Igen, ez a plafont is figyelni kell kategória. Jó. Én azért szeretem különben egy kicsit átjárhatóbbá tenni a járatokat, mert utána az ember, főleg az ilyen szerteágazó helyeken egy kicsikét utána jobban tud tájékozódni. Jó. Akkor errefelé nincs semmi. Arra felé már nincs semmi. Rendben. Az a zsákutca itt, ugye? Igen, itt volt a vas. Itt volt a vas. Nagyszerű. Oké. Na, én kajálok egyet, mert közben nekem egy fogytán van a... Igen, ez a sült sertésszelet, ami 4 kaját ad vissza, ez egészen jó dolog. Bődületes mennyiségű szén van ezen a területen. Hála a jó úrnak. Szeretjük a szemet, nem? Igen. Közben én itt találtam vasat, úgyhogy megint egy kicsit csákányozok. A francba. Na jó, itt aztán megvárlak, hogy csak azt a vasat fel kell hozni, mert az így nem járja. Igen, így. Bődületes mennyiségű alapanyag van, hát. Hát Minecraft, tehát azért mondom, én a készítők se nagyon spórolták le a dolgot. Már ilyen 20. blokk szénnél tartok, és azért ez nem kevés, tehát lássuk be, hogy egy pár órát már játszottunk azért a játékkal, de azért ez nem kevés. Na, rendben vagyunk. Próbálom ilyen kultúráttabbá tenni a lejáratot. Igen, az nagyszerű. Jó, itt hátrafelé építek, jó? Jó. Most én itt megpróbálom. Hát ez nem lesz kicsi. Tehát, Igen, én is így látom. jó, akkor lemegyek és egy picit fákjázok. Creeper. Megúsztam. Ezt annyira szeretem, amikor bejön az ember egy új területre, és azonnal belevigyorog a képébe egy izé. Igen, hát ezek a creeperek már csak ilyen barátiak. Enderman. Keres itt az Enderman, hát. Föld alatt Enderman. Jó, itt valamelyes lépcsőzetessé varázsoltam a dolgot közben, hogy barátibb legyen, úgyhogy Jó, hát egy kicsit látok vasat. Errefelé mi volt? Semmi egyelőre, csak csináltam egy kis fákjázást, hogy már teljesen vakba. Jé, jó, hát itt elég mély lesz a barlang, nem fogunk. Itt van most. Próbálok közben lekövetni, de már lehet, hogy nem talállak.
vagyok mögötted. Jó. Hát ez brutál. Hát ilyen most jön az, hogy döntsd el. Menjünk. Tehát ez a... Nem lehet jól dönteni, hogy most merre mész. Jéj, Jézus Krisztus. Hát Laci, ebbe belenyúltunk. Jó, én itt találtam vasat, úgyhogy én itt elkezdem, amit találok kiszedni, aztán majd lesz valami. Nem is kevés vasat találtam, mert legalább 6-ot. Lesz az 8 is. Én is találtam. Brutális mennyiség. Ügyeljél rá, hogy amikor a homokot ütött ki, hogyha hozzáérsz, lehet, hogy a fejünkre esik egy kupac homok. Igen, meg lehet, hogy beömlik a víz. Azt már látod alulról, mert csöpög akkor a víz, vagy a láva, ha fölötte víz van. Olyan, ha több réteg van Ja, közte, akkor nem. Akkor igen. Na jó. Most, ja igen, ez lezárt a Zsák utca, rendben. Én nem zártam le. Itt az út közepére, nem azért raktad a fáket? Én nem raktam, vagy nem emlékszek, de nem azért. Tehát nem jelöltem semmi zsákutcát. Itt konkrétan egy ilyen vízesésecske van. Igen. Mondjuk, ha elzárom a vízesést, így, akkor be tudunk jönni félig. De azért csak félig, mert ott is van egy vízesés. Igen. Méghozzá nem is kicsi vízesés, mert itt... Az nem volna rossz, ha elzárnád, mert igen, csak itt a teljes szabadból jön. akkor is elzárjuk. Az minket nem érdekelnek ilyen dolgok, hogy honnan jön. Aha. Elzárjuk, azt kész. Oké. No, megvan? Dehogy van meg, hát... Most zártam el. Na. Ja nem, még ott folyik. Kolléga, Patak alját el kell zárni. Még ott is folyik. Nagyon jó. Azt is elzárom. Most kész. Na, Azt ott van balra a vas. Itt van a vas. Hát erre vártam, hogy neki tudjak esni. Még az nem is kevés vas az se. Meglepően kevés ellenfelünk van. Még. Mehetek lejjebb? Oké. A vas. Azt hiszem körbeérünk. Hát mert ott valami fény van elől. Ha persze, ott igen. De itt félúton itt a leágazás. Hát most nem azt ér, meg itt is van valami. Jó. Ezt is itt meg kéne nézni, hogy meddig jutunk. Hát induljunk el. Aha, az ötlet nem volt rossz. Ki a szabadba, nem? Nem tudom egyelőre. Igen, kimegy a szabadba, ez is a víznek a befolyása még. Majd akkor ezt a befolyást itt megszüntetjük. Aha, csak ez egy többszintes cucc itt. Ja, hogy ez már a szomszéd barlang? Hát nem tudom, hogy a szomszéd barlang, de
Jó, hát itt véget ér ez a szakasz, bár itt... figyelj, mit találtam. Elég picit légy szíves, mert... De nézd ide,